Sziasztok! Dani vagyok, és akkor folytatom a World of Tanks-os bemutatómat a második résszel. Azóta, mióta a második részben már van egy hatos tankom, meg egy négyes, mert a másik hatost eladtam, mert irdatlan szar volt. Na, akkor bocsánat a az szóért, de ez egy, várjál. M8A1-es tank, hát elég jó, gyors tank. Nem, hát mit nem mondjak. Páncélvadász, a 5-ös változata, a T49-es, az egy jó tank. Utána jön a Hellcat, amit aztán van még a Pagd, mi? Pagd PZ4-es, ez egy 6-os páncélvadász. Na, ebbe nézzük a játékot. Van egy ilyen pak, amit a videó alá lehet, hogy kiteszek, de nem biztos. És ugyebár lesz benne egy Resmoc mappa, és meg két fájl, és azt ki kell rakni azt ki kell cserélni a Resmocot, és azokat a fájlokat be kell rakni, és el kell indítani a World of Tanks-et, vagy önmagától elindul. Ezt nem tudom, hogy nektek hogy van beállítva, de nekem be volt állítva, hogy önmagától elinduljon. Na mindegy, a beállításokra majd később. Hát ez jó kis pálya, jó helyen van. Nem rossz. Ja, most ja, valaki tudja, hogy Bandicam-mel hogy lehet Skype-ot fölvenni, azt megköszönném, hogyha leírná oda a blogba a videó alá. Ezt szeretném kérni, hogyha valaki tudja. Köszönöm, hogy valaki leírja nekem, azt megköszönném. Mert haverokkal is szeretnék videót készíteni. Na mindegy. ELC 40-es. Hoppá, kávé. Basszus. Az Isten. Mint ahogy látjátok, raktam be egy hangpacket. Ó, Istenit. Ez eltalált rendesen. Beraktam egy hangpacket, de azt nem muszáj letölteni, mert hát csak a lövéseket hallod. Tanknak a mozgását. Nem. Szerintem nem olyan rossz ez ilyen füstölgő bigyók vannak benne, meg minden. De ezt, amit kirakok oda a videó alá, modpacket, azt mindenképp ajánlom mindenkinek. Ez meg mi az Isten csinál itt? Ó, nem lövöldözöm. Miért is? Mi? Rohadjál meg. És a zoomolás az is megváltozott, ilyenné változott. Az is ebbe a modpackbe tartozik. Mint amit szoktatok letölteni módokat. Mondjuk ez elég gyorsan odaér töltény, általában nem ezt szokhattuk meg a páncélvadászoknál. Ilyen gyorsan odaérő töltényeik vannak, nem ezt szokhattuk meg. Na. Ó, hol a grille? Lelétszelt, ja. Az anyád! Most elkaptlak, te rohadék. Bocsánat az kifejezésért, de már nagyon elegem van ezekből a tankokból. Egy rossz van a páncélvadászban, hogy nem lehet forgatni a tetejét. Dehogy nem, Valamelyiknek most én szeretném megvenni ebből a M8A1-esből. Na, akkor nézzük ezt is. Szerintem elég jó kis tank, de hát az olyan forgási sebessége, tetejének a forgási sebessége egy kicsit
lassú, de azért, hát, majd meg, ti tudj, hogy megveszitek-e vagy sem. És most már jön. Hamarosan vége kell lenni a videómnak, csak ezt a pályát még játszom, nézem az időt is, hogy a videó ne fusson túl sokáig. Ó. Ilyen méter számláló is van ott azon a... mindjárt mutatom, ottni. Jó, vagy... Úristen, az Isten volt ez. Kicsit lefagytam. Na, de hát... Jó kis... Szerintem jó kis tanket. Gyorsnak gyors. Erősnek erős. Mit nem mondjak, hát 3-as vagy 4-es szintű tankhoz képest az alapsebzése egy kicsit meglepett. Jó, nagy volt az alapsebzése. 100 valamennyitől valamennyi terjedő volt az alapsebzése. Nekem most ez szerintem... Ja, majd következő videóban lehet, hogy a KV1-es tankot fogom bemutatni. Hát, bármi lehetséges. Még... Ja, különben írjátok oda, hogy milyen tankot mutassak be, csak olyan tankot írjatok oda, ami nem 9-es, vagy 10-es, vagy 8-as, vagy 7-es, vagy 6-os. Mert talán az 5-ösig ki tudom rakni a izéket, össze tudom hozni a tankot, talán, Wolverine. Az anyád. Az lepattant, a francba. Bocsánat megint izért. Csak már egyszerűen elegem van ezekből a páncélvadászokból, mit nem mondjak. Jó, mondjuk ez nem rossz páncélvadász, ez igaz. Ja, ez páncélvadász tényleg. Nem rossz páncélvadász, mert legalább forgatni lehet a tetejét. Nem úgy, mint a többi páncélvadásznak, csak eznek is megvan a lassúsága. De azért... Mindegy, bemegyek, meghalok. És akkor írjátok oda kommentbe. Ja, hát még egyszer megkérdetném, hogy ha valaki tudja a Bandicamnek, hogy lehet a videóját beállítani, hogy a Skype-ot is vegye, azt odaírnátok el, légy szíves, mert azt nem tudtam beállítani, és még egyszer köszönöm az Istenit. Ja, tippe, az anyád Istenit. És nagyon bocsánat. És bocsánat. Azt a rohadt! Ja, és sziasztok, mert is. Hát, ennyi volt a videó. Na. Szerintem így ennyi volt a videó. Sziasztok!